azért nem adjuk fel a harcot. Keressük az 5. futam első pályájára Gábor Rolandot 108-as rajtszámmal, 2-es pályára 130-as rajtszámmal Molnár Mihályt, 3-as pályára 178-as rajtszámmal Kender Gábort, 4-es pályára 119-es rajtszámmal Fülöp Rolandot, 5-ös pályára 173-as rajtszámmal Kajtár István, 6-os pályára 185-ös rajtszámmal Szabó Ádámot, 7-es pályára 189-es rajtszámmal Tóth Józsefet, 8-as pályára 192-es rajtszámmal Grőb Gyulát, és a 9-es pályára már sokat mondott 126-os rajtszámmal Szalai Csabát, 10-es pályára pedig 153-as rajtszámmal Váli Krisztián készüljön föl az 5. futamra. Egyes pályán 108-as rajtszámmal Gábor Rolandot, 2-es pályán 130-as rajtszámmal Molnár Mihály, 3-as pályán 178-as rajtszámmal Kender Gábor, 4-es pályán 119-es rajtszámmal Fülöp Rolandot, 173-as rajtszámmal az 5-ös pályán Kajtár István, 6-os pályán 185-ös rajtszámmal Szabó Ádámot, 7-es pályán 189-es rajtszámmal Tóth Józsefet, 8-as pályán 192-es rajtszámmal Grőb Gyulát, 9-es pályán 126-os rajtszámmal Szalai Csabát, 10-es pályán 153-as rajtszámmal Váli Krisztián, kérem készüljön föl az 5. futamra. Láttad? Átveredem a fején. Tomi, azt hittem még lerakod a fődig. Ez a baj. Ja, nem szokott ő ilyen dolgokkal, ilyen hidraulikus dolgokkal. Ki nem tudja, hogy kell. Itt kapásból repülőre forgatnál. Az 1-es pályán 108-as rajtszámmal Gábor Rolandot kérem fáradjon ide, 2-es pályára 130-as rajtszámmal Molnár Mihály, 3-as pályára 178-as rajtszámmal Kender Gábor, 4-es pályán 119-es rajtszámmal Fülöp Roland, 5-ös pályán 173-as rajtszámmal Kajtár István, 6-os pályán 185-ös rajtszámmal Szabó Ádám, 7-es pályán 189-es rajtszámmal Tóth József, 8-as pályán 192-es rajtszámmal Grőb Gyula, 9-es pályán 126-os rajtszámmal Szalai Csaba, 10-es pályán pedig 153-as rajtszámmal Váli Krisztián fog versenyezni az 5. futamban. Ja, tegnap is itt került. Beletolál? Ja. 5 perc eddig. Ne felejtsd a hordókat, tegnap elfelejtettem azzal.
Tomi. Hát 21 eddig. Tehát akkor az egyes pályára kérném 108-as rajtszámmal Gábor Rolandot, kettes pályára 130-as rajtszámmal Molnár Mihályt, 3-as pályára 178-as rajtszámmal Kender Gábor, 4-es pályára 119-es rajtszámmal Fülöp Rolandot, 5-ös pályára 173-as rajtszámmal Kajtár István, 6-os pályára 185-ös rajtszámmal Szabó Ádámot, 7-es pályára 189-es rajtszámmal Tóth Józsefet, 8-as pályára 192-es rajtszámmal Grőb Gyulát, a 9-es pályára pedig 126-os rajtszámmal Szalai Csabát, és a 10-es pályára 150